demokratikus és szociális követelményeit akarja megvalósítani a magyar közéletben. Keresztény világnézeti párt vagyunk, de nem vagyunk sem egyházi, sem felekezeti párt. Keresztény demokráciát, vagyis a népnek olyan valóságos önkormányzatát kívánjuk megvalósítani, amely a törvényhozásban, a végrehajtó és a bíráskodó hatalom gyakorlásában egyképpen tiszteli azokat az erkölcsi törvényeket, amelyeket a Teremtő írt bele az emberi természetbe, tiszteli az isteni törvényeket, és nem utolsó sorban az önmaga által alkotott törvényt. Ezért a leghatározottabb és összebékíthetetlen ellenzéke vagyunk minden osztályuralmi vagy párturalmi törekvésnek, és esküdt ellenségei vagyunk az elnyomás és az igazságtalanság minden formájának. Azt kívánjuk, hogy az állam az embereket szabad, egyenlő jogú és a tökéletesedés nemes igényével felruházott lelkes lényekként tisztelje, védelmezze és istápolja. Az állam van az emberekért, és nem az emberek vannak az államért. Az állam nem öncélú, hanem az emberek földi boldogulásának szolgálatára rendelt intézmény. Az állam ne legyen a pártok fogja, az állampolgárokat pedig a független ítélőbíróság által törvényesen kiszabott büntetés esetét kivéve, senki se foszthassa meg a kivétel nélkül minden állampolgárt megillető szabadságjogoknak élvezetétől. Az ember szabadságjogait nem csak a magángazdaság hatalmasságaival szemben kell védeni, hanem ma már egészen különös nyomatékkal szükség van erre a gazdaságilag is egyre jobban összpontosított és könnyen a pártok zsákmányává váló államhatalommal szemben is. A köztársaság alaptörvényébe iktatott emberi szabadságjogok egyenlő és hatásos biztosítása céljából szükségesnek tartjuk az alkotmánybíróság megszervezését, a közigazgatási bíráskodás korszerű reformját és a személyes szabadságjogok védelmének új, törvényes kiépítését, valamint egy új és igazságos választójogi törvény megalkotását. A nép valóságos önkormányzatának azonban nem csak a törvényhozásban kell megvalósulnia, hanem a területi és a testületi önkormányzatokban is. Ezért a demokráciát a szabad község és a nép vármegye intézményére kell fölépíteni, a községi és a megyei választásokat pedig haladéktalanul meg kell tartani, katolikus és protestáns egyesületeket vagy újra engedélyezni kell, vagy helyettük újak alakulását kell lehetővé tenni. A feloszlatott egyesületek vagyonát az új egyesületeknek kell átadni, és addig is vagyon gondozását az egyházakra kell bízni. Az államnak teljesítenie kell az egyházak kártalanítására vonatkozó ígéretét, anélkül, hogy az új birtokosok földjéhez hozzányúlna. Evangéliumi szocializmust hirdetünk, amelynek jelszava nem az, hogy tulajdona ne legyen senkinek, csak az államnak, hanem az, hogy mindenkinek lehetővé tétessék, hogy tisztességes munkájával annyi magántulajdont szerezhessen, amennyi ma gyakorlatilag szükséges az ember függetlenségéhez. Egyik szélsőséghez sem csatlakozunk. Kereszténységünkből nem engedünk balra, szociális és demokratikus meggyőződésünkből pedig nem engedünk jobbra. Senkinek a kezében ne egyesüljön olyan vagyon, amellyel a közjót megsértheti, vagy embertársai szabadságjogait megsemmisítheti. Nem eszményképünk a tulajdon nélküli állami bérmunkások társadalma sem. Az evangéliumi szocializmus azt kívánja, hogy minél több gazdaságilag is önálló és független kis és közép egzisztencia legyen az országban. Nagy szükség van a kis és a közép magántulajdon hatásosabb védelmére. A kisbirtokot, a családi házat, a kisipar gépi és kézi berendezéseit és a kis és középkereskedői berendezéseket az örökösödési adó és az elárverezési jog alól teljesen mentesíteni kell. A gazdasági életben épp úgy szükséges a tervszerűség,
amelynek azonban pártatlanul igazságosnak, valóságra épülőnek és szakszerűnek kell lennie, mint a vállalkozói szellem és az egyéni kezdeményezés tiszteletben tartása. A technika eszközeivel kell fokozni a mezőgazdasági és az ipari munka termelékenységét. Magyarország politikai alkotmánya mellett meg kell alkotnunk a gazdasági demokrácia jogi rendjét, Magyarország társadalmi alkotmányát is, amely az államhatalomnak meghagyja, ami őt illeti, de biztosítja az erős szakmai önkormányzatok független és egészséges működését. E társadalmi alkotmányban kell szabályozni a szakszervezetek jogállását, az üzemi bizottságok pontos jogkörét, az üzemi alkotmányosságot, az autonóm munkajog közjogi alapjait, a gazdasági küzdelemnek a közjóval összeegyeztethető sztrájkjogát, a szolgálati viszonyból származó jogvitákban illetékes bíráskodást, stb. Nem lehet tovább halogatni a szabad mezőgazdasági érdekképviseletek megteremtését sem, amelyeknek a szakszervezetekkel egyenlő jogúaknak kell lenniük. A társadalombiztosításnak az általános népbiztosítás felé kell haladnia. A nyugdíjkérdést törvényhozási úton kell méltányosan rendezni. El kell törülni a hadigondozottakat és hadirokkantakat sújtó cenzust, és minden hadirokkantnak legalább annyi járadékot kell biztosítani, amennyit az ő életkorában a rokkantá vált szakmunkás élvez. Az általános népbiztosítás keretében a sokgyermekes családok gyermektartási terhének egy részét a gyermektelenek és az egykések vállára kell hárítani. Esedékes Magyarország modern munkajogi törvénykönyvének megalkotása, amely biztosítja és védi a semmiféle okból el nem vehető munkajogot, eltörli az embertelen cselédtörvényt, rendezi a magánalkalmazottak jogviszonyát, és megszünteti azt a kiváltképpen nőket gyötrő munkauzsorát, amely az otthon munka terén még ma is divatos. Kultúrdemokráciánk legidőszerűbb feladata a nemzeti közműveltség általános színvonalának emelése, a nemzet tehetségeivel való okos gazdálkodás a helyes kiválasztás útján, és a szakműveltség elterjesztése. A felnőtt tehetséges földműveseknek, a falu kiválóságainak is lehetővé kell tenni a szakműveltség és az általános műveltség utólagos pótlását, mégpedig az ipari munkásokkal teljesen azonos föltételek mellett. A tanítók és tanárok fizetését méltányosan kell rendezni, és nekik azt a társadalmi tekintét kell biztosítani, amelyet a múlt igazságtalanul vett el tőlük. Alapvető követelmény, hogy az új magyar művelődésbe nemzeti és keresztény műveltségünk teljes hagyománykincse is beépítessék. Magyar demokráciát akarunk, amely 1000 éves múltunk minden építő hagyományát a jövő értékévé teszi, követve a Szent Istváni útmutatást, hogy magyarokat csak magyar módra lehet kormányozni. Keresztény erkölcsök uralkodjanak a közéletben, mert ezek nélkül homokra épül minden demokratikus vagy szociális kezdeményezés is. Szabadságot az embernek, igazságosságot az állampolgárnak, és egyenlőséget mindenkinek. Mindezt pedig a szabad magyarok jobb léte érdekében akarjuk, egy független országban, amely nem uralkodik senkin, és amelyen nem uralkodik senki. Eszményünk a szabad magyarok független országa. Külpolitikai célunk a magyar állam függetlenségének biztosítása, a többi nemzetekkel az emberiség egyetemes céljain együtt munkálkodó békés világban. Legközelebbi külpolitikai célunknak a magyar állami függetlenség teljességének a helyreállítására kell irányulnia. Ezekben a program követelésekben kifejezésre jut a kormány politikája feletti bírálatunknak visszaverhetetlen igazait is. Csak olyat követelünk,
aminek megvalósítását a viszonyok kényszerítő körülményei lehetetlenné nem teszik. Programunk röviden: független ország, keresztény demokrácia és evangéliumi szocializmus. Programunk a független Magyarországban kivétel nélkül minden ember számára a legnagyobb szabadságot, a legteljesebb szociális igazságosságot és a legkiegyenlítettebb egyenlőséget kívánja biztosítani az ember természet feletti igényeinek a többletével. Ezek ma a 20. század népeszméi is, amelyek a megállíthatatlan történeti haladás erejével előbb-utóbb világszerte érvényesülni fognak, mert az ember természetéből származnak. A világ nem fog megrekedni az anyagias szemhatárú világnézetnél, hanem népeszmék csillagai alatt a teljesebb embereszménynek megvalósítása felé tör, akadályokon át, de lebírhatatlan energiával. A néppárt népeszméknek és nem a népszerűségnek pártja. Ebben van jelenének hivatása és jövőjének biztosítéka. Jövőt mutató csillagokat kövessék, amelyeknek fénye nem csak minket ragyog be, hanem szerte a világban mindazokat, akik a teljesebb embereszmény megvalósítása felé vágyódnak és haladnak, és akikkel való egységünk egy nemzetek feletti összetartozandóság erős karjával ölel át bennünket. Aki hitünket hiszi, céljainkat célozza, utunkat járja, a szavazatával ossza meg velünk a nyomasztó felelősséget, segítse elő a keresztény demokrácia és az evangéliumi szocializmus korszakának eljöttét, és augusztus 31-én tegye a 6-os kockába a keresztet, amely a keresztény demokráciának nem csak kálváriás útját jelképezi, hanem győzelem jele is. Istennel a hazáért és a szabadságért.